Na, skacok, induljon akkor a Banishers Ghosts of New Eden. Jó? Most már a kategória is stimmel, a játékot el tudjuk indítani, és bízunk benne, hogy fasza. Focus Entertainment. Don't nod. Ha szar, akkor lehet honkályozni. De hát már az előbb én játszottam vele, és akkor elmondtam nektek. Hogy mi a vélemény, ugye? Kellett kattintgatni egy párat. Hello! Megjöttem, csak ezért szóltam. Jól van. Na, press any key to start. Még beállításunk nem volt. Accept. Telemetri. Kell a telemetri? Nem kell a telemetri. Next. Next. Na nézzük. Mi ez a GSM? Oké. Borderless. 2K. Kapjon egy izét, egy 120-at. Nvidia DLSS, bevasszuk Quality-re. 0%, jó. DLSS, mi az az FG? Frame Generation Technology uses AI to render additional frames. Nvidia Reflex Low Latency. Nyomjunk egy ilyet, hát mit tudom én? Are you certain? Yes, I am certain. Soundbar? Nem. Home cinema? Headphone. Night mode? Nem kell night mode. Parallax. Choose if you want to activate parallax. Interface movement in menus. Várjál, interface language. Meglepne, ha lenne magyar, de azért meg kellett próbálni. Subtitles medium, speaker name az legyen bekapcsolva, name colorral, subtitle background az egyelőre nem kell, majd hogyha kell, akkor bekapcsoljuk. Na, options, azon most mentünk végig, gondolom, úgyhogy nyugáme. Huhu! Story easy, normal, hard, very hard. Hát szerintem normál. For players who wish to enjoy a balanced experience of story and combat. Jó, az úgy nekem. Lássuk meg, hogy milyen. Isten óvjon minket a lányoktól, azt mondja. Az igen. Majd szóljatok, hogyha képileg, hangilag. Sir, the ship lies at anchor off New Eden. A tender stands at your disposal. Egy dolgot viszont eltállítok. Így. Zavart, hogy nem vagyok középen. És sokkal egyszerűbb, mint a székkel mozogni. Befekszik mellém egy ány! I dreamed of clouds. Great long fluffy bastards. Low over the sea. Hogyan ölj meg egy megható pillanatot? Gratulálok! A good day to you, my love. And a good day to you too. És akkor most kell gyorsan a fejébe húzni a takarót? In New England. Welcome to America. Ez szép volt. Something's bothering you. Charles's letter. What of it? The ghost must be on. El is ment a kedve.
banish it himself. And we shall charge him double. I'm serious. If the Reverend needs help, this can be no easy business. Red. No easy business. I'll be careful, Master Duarte. De jó a haja a csávónak. Your apprentice stands ready to serve. Meg a tetkó a kezén. Come on, Atea, we need to go. Na de várjál csak, mi megnéztük a trélert, ez a csaj, ez szellem. Rory McWraith. Gallant to the last. Itt akkor halál lesz valamiért. Life to the living, death to the dead. Consider our lovers, Antea and Red, the greatest banishers I ever knew. Life to the living, we say, Greatest and Banishers. death to the dead. It is not so simple. Oh yeah. Since the dawn of humanity, the dead have lingered. Dead as alive, we are complex and emotional beings. Many and tangled are the ties that bind. Azt mondja, ez nem fingás volt, hanem harmadik béli üzenet. Vagy harmadik világbeli üzenet. Death is but a trifle. It comes to us all. To haunt or be haunted. There lies the true horror. Charles-nak a sírját I, lehetetlen. Charles Davenport, should Davenport. know it. The haunting of New Eden scared me to death. I dearly wish I had not begged my friends to come and lift the curse. Ó, New Eden, 1695-ben járunk. If this is June, I'd hate to see January. Valahol körül született tyap-tyap. Free my backside off in the summertime. I'd have stayed in Scotland. London wasn't much better. Look at it. It's cold as a bishop's arse. Twice as white. I don't mind saying it, I'm very disappointed. Charles wasn't lying. New Eden. Úgy kemények a sepphelyek a csaj arcán. Kíváncsi lennék, hogy mi történt vele. Úgy tudtam régebben. You'd better be at the tavern. With a hot grog. Or two. A hot grog az micsoda? Az milyen pia vagy kaja? A csajt irányítjuk. Oké. Megkaptuk az irányítást. Figyeljetek, képileg, elméletileg jók vagyunk. Az nekem különösen tetszik, hogy 120 FPS... Aha, most már kicsit kevesebb, na mindegy. Na, 120 FPS. Imádom ezt az új videókártyát. Grog az valami rumos cucc. Vizezett rum. Aha. De várjál, hot. Teás rum, akkor azért, mert azt mondta, hogy hot. Hot grog. Have I mentioned how grim this place is? I heard you the first time, but I don't disagree. Oké. Eddig szépecskének tűnik. Rum, méz, citrom. Wow. Press V and E. Mi ez a kombináció? Ki talál ki ilyet? Mi nem legugoló? Ja, mert hogy a C-vel ezt csinálja. Higgye, hagyja, ho! Oké, a jobb klik és a bal klik az attack. A C-vel, nem tudom, ja, a C-vel védekezek? A shiftet megnyomom, azonnal elkezd szaladni. Fú, ez meg, itt is E lesz, figyeld meg. Az E-vel vaultolsz. Hű, ez érdekes. Mennyire I think we can get through here.
Sure. Let's go traipsing through the rotten, falling down house. Jó, nyugi, jövök. 40-80 szupert vettem most. Most volt mind a kettő gépnek az upgrade-je. És mind a kettőben, a streamerbe is, meg a gamerbe is az lett rakva. Imádom. Press space to hold skip. Jaj, ne, itt ilyenkor meg fognak ijeszteni. Azt hitted mi? Na, most mi van, Mara? Just me, or are we not welcome here? Keep going. I'll find a way to meet up with Keep you. going. Over-eager apprentices. Na, és akkor most mi van? Á, most jön a trükk, hogy én meg erre megyek. Aha. Ez egy felettébb érdekes dolog, hogy az E-vel vaultolsz, az E-vel croucholsz. Érdekes. Az E-vel ugrasz. De motion blur van benne? Vagy mi az Isten fasza van itt? Láttunk itt egyébként motion blurt? Gondoltam. Oh, mennyivel jobb. Nektek nem baszta a szemeteket? Hoppá! Hoppá, a tab az a map. Jó napot kívánok, szellem úr! Call this a fight. Hallod? És mi az a cucc? Ja! Wow! Pont akartam mondani, hogy mi volt az a fehér, nem tudom, olyan volt, mint egy iránytű, ami megjelent körülöttem, az mutatta, hogy honnan jönnek. Ez elég jól nézett ki. Igen, a jobb klik, tehát úgy van, a jobb klikkel tudok charge attackolni, és a bal klikkel pedig csak ütögetek egy ilyen szabja, meg egy nagyon furcsa bot között. Magyben, köszönöm szépen az avidisodd fiának ajándékozott szubot. Köszi. Majd mutassatok be egyszer neki. És mi volt? Azt hiszem a középső egérgombot mondta, hogy azzal lokkolom a targetet. Viszont nézzük akkor már meg, tehát van map. Nézzétek csak. Hogy ennek mennyi része van kihasználva, azt nem tudom, de alapvetően nem tűnik kicsinek. Az inventory, all resources quest items, krónikák, oké, a többit meg majd megtudjuk. Aha. Leather. Amúgy nyilván nem véletlen, de szerintem így a lootolás és a fejlesztés, azt tudjátok, hogy mihez lesz hasonlítható? Nem fogjátok elhinni, hogy mit fogok most mondani, de szerintem a Plague Tale Innocence-hez. Kötött a pálya, amin mozgunk, szerintem nem open world. És ugye, ahogy szedjük föl az alapanyagokat, abban bizonyos spotokon fogunk tudni szerintem fejleszteni. Fényerőt akartok ráadni? Adhatok rá nektek még egy kicsit. Gammát mondjuk felvisszük, mit tudom én, 65-re. Nézzétek meg, hogy így kellemesebb nektek? Amúgy nincsen rajta semmilyen filter, várjál, azért most már megnézem, de nincsen rajta semmiféle filter vagy ilyesmi, tehát ez most helyből ilyen. Sötét a játék amúgy. Sokkal jobb? Oké, hát nektek, de szerintem alapvetően is itt sötét van, úgyhogy majd azért ezt meg kell nézni, mert lehet, hogy később meg nagyon világos lesz.
Ne csaljunk, tudod, hogyha sötét a játék, akkor sötétnek kell. Jézusom. Mi ez a piros csík? Oh. Nézzünk egy heavy attackot. Attacking with your weapons, feel the banish gog. When the banish gog is... Jó. Bázd meg. Az enterrel, ki a faszom x-eli le az enterrel, vagy csinál valamit ezen. Oszta, figyelj! Dear! Banisholtam. Vannak számok az attackok mellett. És heavy attack. Látjátok, lent van a HP-m. Most pont nem látjátok. Avid a fényhozó. Szóval lent bal oldalt van a HP-m, és van egy sárga csík. Az a sárga csík a Banish Gog, és hogyha az betöltődik, akkor tudom száműzni a lelkeket. Vagy nem tudom, hát így felszabadítani a lelkeket. Az, hogy van-e értelme ezeket szétütni, azt még egyelőre nem tudjuk. Szia, Jány! Tetszik, ahogy előjönnek a falból például. Ó, most volt valami kis akadás. Hűha, az már 4-es szintű. Szétdurrantottam. Próbáltam egy parryt, az nem jött össze, blokk lett, de leblokkoltam az atakját, és mivel betöltődött az a bárom, az így elég nagyot sebzett rajta. Jó napot kívánok! Situation's worse than you thought. Let's wait to hear what Charles has to say. Szép, egyelőre. Kíváncsi vagyok, hogy... It's a growing settlement. Tudjátok, hogy mit lehet még megnézni? Mi van akkor, hogyha kiszedjük a DLS-est? Most bocs, hogy ilyeneket tesztelek, de kíváncsi vagyok. Hogyha ezt vagy nem is az, hogy kiszedem, hanem min volt ez? Ez most quality volt. Van DLAA, Quality Balanced Performance, Ultra Performance. Na figyelj, az Ultra Performance az vajon mi a fasz csinál? Never a good sign. Are the town selectmen sitting on their arses? Isn't that what selectmen do? Ti láttok valami különbséget? 97 FPS, tehát hogy... Én nem láttam most semmi különbséget. De hát az Ultra Performance-on azon rosszabbnak kéne lennie, de figyelj, berakjuk egy balancedra, és nézzük meg, hogy ott milyen. When we get to town, we may need to split up to cover more ground. A Twitch rottyant meg egy pillanatra, hát ahhoz nincsen köze a játéknak szerintem, mármint a beállításaimnak. You remember some of your teaching, if you're up for it. Always. Vedd le 60-ra, marad benne tartalék. De hova tartalékoljunk? Ja, nem tudom, de mondjuk meg tudom nézni, várjál. Már most nem akarok kikattintani. Nem kell tartalékolni, azért vettünk durva kártyát, hogy ne kelljen tartalékolni. Nem írta, hogy újra kéne indítani hozzá a játékot. New Edentown discovered. A welcoming committee. Let's find the inn. Let's find Charles. Aha, most kell mennünk a kocsmába. It'll be good to see Charles and Esther again. Area of investigation. You have reached the location of your current objective. Your compass now indicates that you are inside the area. Aha. Esther wouldn't dare. And we don't need a piece of paper to keep us Ez together. itt kell körbenézni. Látjátok? Fönt a kompassz, az átalakult.
Ott van valaki, látom! Figyelj, kukkolósba átmegyünk. Nem csinál semmi gyanúsat. Meet Charles at the inn. Jó, hát a kocsmát kell megkeresnünk. Inn, arra. Beszarná, ha valaki így állna az ablaknál? This must be the inn. Ez az inn? Jó. Azt kezdtem el olvasni. Doomsday has come. Ez az inn. Rá van írva, hogy inn? Inn. Nem lehet eltéveszteni. Jó, valamit megittam. Szerintem az volt a heal. Azt figyeld, hogy hegyezi. Hogy hegyezi a puskáját hátul. Pour us a drink. Finally. Banisher, please come in. As it is cold, your serving woman may sit while we talk. I'm the help. She's the boss. You're not Charles. My name is Antea Duarte. This is my partner, Red McWraith. Good day to you, sirs. Hogy leültették volna a kispadra a csajt? Now, where's Charles? Minister Davenport said help was on its way. I assumed... Keep digging, Fairfax. Good day. Ő lenne Charles? Pennington, captain of the train band. This here is Thick-Skinned Newsmith. We're the selectmen. Thick-Skinned Newsmith. What's left of us? Why is Charles not here? We're sorry for your loss. We'll do what we can for his widow. The Reverend is dead. When? How? Aha. Terrible tragedy. Though our faith sustains us, we are still very Tehát much meghalt in shock. Charles. Our shock at Reverend Davenport's killing is so great that we must sit here in comfort, losing precious time. As governor of the colony of New Eden, it is my responsibility. Look at us, sat here waiting to meet the same fate. We could all be miles away. Valami by now. gebasz van itt. You lot do what you want. I intend living. Aha. The esteemed select woman can be brusque. Forgive her. And rest assured that her aptitudes far outweigh her manners. Or lack thereof. Her point still stands, Fairfax. Sitting here. Bármikor kimondja ezt a Fairfaxot, én nem tudom, hogy az a neve. The Banishers are here. Surely with their expertise we may yet prevail. Then I shall leave you and your expertise in ghosts and devils to find out. My expertise in blood and battle is of little use. Mistress Duarte, if I can be of service, use may Nem, most visit már me at kíváncsi home. vagyok, hogy itt akkor mit fogunk On the purgálni other side of the igazából. street, as it were. Well, Governor, shall you leave or shall you stay? For myself, I'll stay. Ő olyan harcosnak tűnik, tehát aki... But we are worth saving. And now that you are here, Jó, ezt nem tudtam végigvinni ezt a gondolatmenetet röhögés nélkül. please accept my sincerest condolences for the loss of your friend. We feel the loss of our minister so very keenly. Charles Davenport was a man of great knowledge and devotion, the pride indeed of New Eden. It discommodes me greatly to remember how we found his body in the cemetery. Na, de erre én is kíváncsi, tehát Indeed, ez... it distresses me yet further to tell you that we do not know what so tragically cost him his life. Nem tudják, hogy miben halt meg? És akkor vannak ilyen választási lehetőség. What do you think happened? Could your physicians not save him? Mi történt? Az inkább jobban érdekel. Mivel választok? Nem mondod, hogy az Enterrel. Istenem. What do you think happened? I could guess to little use. Szerintem ez kontrollerre van. It is evident, however, that Charles's unexpected death is linked to his investigation of the curse.
In the minister's absence, Ryan, kipróbáltuk, majd I mindjárt megnézzük, try, hogy milyen, ha in all kikapcsoljuk. humility, to protect us all, body and soul, from our ongoing peril. You see, in my youth, I too was De something olyan nem of a volt ott, azt hiszem, hogy demonologist. off. Rather a good one, if I say so myself. We're not demonologists, and neither was Charles. Is his widow Esther taking visitors? The widow Davenport is at home and does not much venture out. Eszter az özvegy. The house overlooks the dock. I offered Charles a home with a view across a pretty meadow, but he refused. He preferred the village life. Speak to her, if she'll see you. But she knows no more than we do about how her husband died. Na várjatok, most már itt vannak ilyen jelölések. About the curse, why is town so empty? Itt az elején még kérdezősködjünk, mert nem értem én se, hogy miért van ilyen csend, meg üresség, de akkor figyelj, nézd meg, tudunk egy olyat csinálni, hogy DLSS, AMD, TA. Nincsen off. Hát max ez az off. És minden very high, kivéve nem tudom mitől lett custom, de az mindegy. Azt mondja, about the curse, why is this town so empty? De ez, hogy az enterrel kell Why választani. is town so empty? Of those who did not die, we are the few who stayed. Though our motivations may differ, all who remain have shown Ti extraordinary láttok változást faith, amúgy? Bár én nekem ez a szemem szar. Én most adversity. például e között nem látok váltást. Where did they go? Will they return? Várjál, E-vel, F-fel, Space-szel nem lehet. Jó, az egérrel is működik, bocs. Where did they go? A VASD-vel kell kiválasztani a választ, de az egér klikkeléssel okézod le. Anywhere, everywhere. Although, as you may have heard, the weather has likely closed the roads. Some believe the path through the dark woods offers salvation. I do not. I believe we must stand Ja, most our kapcsoltad ground. össze, hogy ugyanaz a készítő? Azt mondja, hogy will they return? Will they return when the curse is lifted? I fervently hope so. They have Valami homes here, átokról van szó egyelőre, annyit but we sent the tudunk. children away some time ago, and many could not live with their absence. If we do not resolve this situation quickly, the community Klassi of sokkal New jobb? England shall be Király, broken, örülök neki. perhaps Akkor jó. forever. Szerintem You Study Demonology? Szerintem nem You're a billentyűzet egérre van demonologist, you tervezve. say. I am that, like my father was before me. Faith and science are our twin compasses, you see. To a deep Tényleg, YouTube-on milyen, understanding of the srácok? secrets of God's Hogy és mint néz ki a game 2K-ba? those who Nem, mint hogyha én nem látnám, And csak what hogy of your compasses nektek told you mennyivel about jobb the ott. curse? They have told me that Reverend Davenport was better placed than I to solve our problem. Which is why you're here. Ezért We vagyunk agreed mi it. itt. Oké. I shall stand for the company, I said, as the moral authority, the anchor, and the rock, as Charles and his Banishers lift the curse. Heroic work all around. Perhaps we will come for advice. Heroic work all round. Indeed it is, madam. Indeed it is. But we do it all the same. Because we must. Aye. Because we must. Because we must. About the curse. Na, beszélgessünk egy kicsit arról, hogy milyen átokról van itt szó. What can you tell me about the curse? I can tell you that it has been our misery for many long months now. And I can tell you that it worstens by the increment. First, there was pestilence and disease. Pestilence, Then came disease, nightmares, rémálmok, madness. In the madness end came death. és halál. Death remains. But in all És utána itt honesty, maradtak. Aha. A I think holtak. the weather is the worst part. This never-ending winter hangs heavy on us all. Worse yet, it traps us here.
Hát de ez nem átok, ez a klímaváltozás, haver. Mi okozta? What do you think caused the curse? In my humble opinion, I'll point to the obvious. The abyss disgorges its spawn upon New Eden, bent on making God's poor creatures suffer. 3 Noellel végeztél? Úristen, szegény. That's what we're paying you to find out. A honkályba Our jobb late húzni, friend pihe. Charles faced a Herculean task and acquitted himself with honor. You will have to do far better than that, I'm afraid. Our contract. Mennyivel szebb a main karakterünknek a kidolgozása, ha megnézitek az arcát és a mimikáját, mint például a csávóé. For Charles. All right. For Charles. Hát akkor goodbye. Thank you. We have what we need. Then I wish you success. By my instruction, a room is prepared for you in the old schoolhouse. I'll be here if you need me. Jó, itt lesz, hogyha szükségünk van rá. Lehet nem tölt be a csávó textúrája rendesen. Az lehet. Na nézzük. Azt mondja, hogy... Meet Esther. Oké, most mennünk kell, és találkoznunk kell az özveggyel. Kompassz. Igen, mutatja, hogy 80 méterre arra. If only we'd been here earlier. I know. But as Charles would say, Képileg ti jók vagytok egyébként? Képileg, hangilag, drop, nem drop. These people are idiots. Ja, hogy le is hülyézem őket. Az fasza. Várj, ez még csukva van. Te vagy a Esther? Thick skin, right? We're sorry to disturb you. It'll take more than you to disturb me. What do you want? A thick skin. Do you intend to leave? What's your role here? About the curse. Az jobban érdekel. So, the curse. What do you think is going on? A köpenyt nem is néztem, majd most megfigyelem. Köszi a kakikat a YouTube-on. Tip-top? Monoklik, I király. think folk went mad, and I know we found the Reverend dead. About Captain Pennington. What of the captain? Ő volt a furcsa Now nekem. there's a man of worth. Without Saul Pennington, there'd be no town left at all. These last months have been hard on him. I hope his metal Tudok még holds. ráadni hangot, ha kell hang. If I had my way, he'd be coming with us. I don't give a rat's knacks for loyalty, but the captain does. A rat's necks for loyalty. What of the governor? Anything I should know? That useless clackwagger. With Davenport Mi dead, volt ez godly a folk look to be led. Clackhagger? Az mi? Fairfax Haskell couldn't be happier. I pity he'll get them all killed. What's your role here, if you don't mind me asking? Lately, I do what needs doing when no one else will, weakened as they are by comfort and the curse. In normal times, I hunt. Now, though, it's cold enough Ő a to freeze vadász. the nankies off an Azt horse. mondja, normál time I And the game hound. rots as quick as you can get it home. You can't eat a ghost, can't skin it, can't sell it. So what would be the use? Tehát, hogy a szellemekkel nem tud ő kereskedni, mert hogyha megölöd, nem marad bőr, nem marad, tehát semmi, nem tudsz vele kereskedni. El akarsz-e menni? I take it you intend to leave town. Bloody right I do. New Eden is dying and anyone who stays is dead or deranged. You are leaving alone, there's no hope at all. Will you go alone? I'll take my sister and anyone else who wishes. Aha, van egy You húga. may come too if you wish. You look like you can Tehát ők handle csak szimplán el yourself. akarják hagyni ezt a helyet, mert hogy el van átkozva. Jó. There's no hope for New Eden then? Not till the weather changes, and it don't look like changing. Az időjárás miatt mondják azt, hogy nincsen már... nincs már remény. Well then, thank you for your help. Aye. Jó. We should go to Esther. I think the Aha, governor said the jó, house Esther stood nem above itt the van. docks. A 120-at azt nem bírja végig, tehát 89-90 FPS, de egyáltalán nem érzem, hogy akadna. Szia, Vivi!
Althea. Red. Megjöttünk Eszterhez. Come in. Jaj, nem néztem a mozgás I közben a barely slept köpenyt. for fear you would not come. Meta, köszi a I'm at a cheers. loss. Szia, szia. Would God even allow me to drag you into these dark times? Esther, you're not alone now. We're here. I'm so sorry we didn't get here on time. Truly. I know. Charles kept saying it. Have faith. They will come. If only he had kept his faith himself. What happened to him? Poor Charles. Just one more victim of the curse of New Eden. Azt mondják, hogy ő is csak egy áldozata volt az átoknak. Was. Restless. Most már kifejezetten érdekel, hogy mi ez az átok. It's not that he gave up on you, his friends, but that he could wait no more. Nagyon tipikus I öregasszony believe he feje van, tried to igen. lift the curse. I too Pedig szerintem have nem öreg. questions, but I have no answers. Nor do I now have a husband. Is there anything we should know? Is there anything we should know about? Lord, deliver me, for I cannot endure this. I cannot endure it, and Charles does not deserve it. Anything at all, Esther. Please. I have felt Charles present about the house. Nem öreg, csak His streamer. ghost Na jó van. lingers. He needs help. If he's here, I Awesome. promise I will know no rest until he has his. Igen, a Life is You can Strange-nek count a on us. készítőitől van. We'll start with the house. Charles's papers are gathered in his office. Hát Take what you need. Focus Entertainment. Thank you, Esther. How were things before about governor... Nem, azok nem érdekelnek. A We'll körsz take a look érdekel. around, if that's all right. Na, nézzünk körbe, hogy hát ha találunk-e valamit. Stay Tab. put. Hint obtained. Na, várjál. Inhabitant portrait. After seeing her husband's ghost, grieving widow Esther Davenport was deeply distressed. Intent not obtained. Ja, az már arra vonatkozik. Aha. Tehát látta a férjének a szellemét. Hunting cases. Oké, tehát map, inventory, evolution még nincs, krónikák, és a hunting cases, tehát itt ugye meg kell oldanunk ezt az ügyet. Understand why Charles lingers, tehát hogy miért maradt itt Charlesnak a szelleme, arra kell rájönni. Investigate the study, investigate the bedroom. Aha! Wow, és escape-el ki... Oké. Na ez meg már... Ez meg már tudjátok olyan, mint a Dark Pictures Anthology bármelyik része. Charles is still here and Esther is Ugye ezekkel a... distraught. She lost him, and now he's back, a ghastly figure. It must be unbearable. Oké, tehát így csak simán könyveket föl tudok venni. Ja, ilyen nyomozósd is. Kérdés, hogy itt is annak van-e jelentősége, hogy minden itemet fölvegyünk, és abból áll majd össze, amikor elkezdjük összeolvasni. Most először csak fölveszek mindent, aztán meglátjuk, hogy hol... Aha, ez különleges, mert ez sárgával volt jelölve. 13. When I say my bed shall comfort me, my couch shall ease my complaints. She comes to me in dreams. Charles's notes mention Job, chapter 7, verses 13 to 15. I'll look for that reference. Aha, Red, you dropped something. kiesett valami. Haló.
Charles notes, what do all these dreams have in common? Are they the promise of a doomsday or a nightmare coming? Tehát voltak olyan álmai, amiket nem tudott összekötni. Hogy azok vajon egyébként a világ végére utaltak-e? Visions, foreshadowing, is someone behind this? Who is the real target and what caused this anger to burst forth? I need to know how it gets into our heads. Sleep no longer offers rest, and this cannot perdure. Aha, tehát hogy mindenkinek elkezdtek rémálmai lenni. Charles was worried about the curse plaguing the settlers' dreams. Mert hogy ez az átok... Aha, ez az átok az álmokon keresztül jött. De ezt már az előbb megnéztem. Hogy ez visszajön? Ja, ez visszajön, oké. Okay. Az mi? Oké, nem tudom forgatni, tehát nem kell benne keresgélni. És ez egy sakktáblának a királya. That's from the set he taught me with. I'd know it anywhere. Did he keep it to remind him of his favorite? Or to remind him that he had yet to beat me. Térkép. Két egyenlően lapos érme alakú földről. Hát az érme két oldala, ugye? I can still picture him crafting your very first Bane ring. Bane ring? Tehát akkor a gyűrű felel azért, hogy ők tudnak... You were. Still, you did all right. Aha, tehát ő volt... Tehát Charles volt az, aki craftolta a gyűrűket. Ez kell nekünk, a bedroom. Micsoda hajója van! Az igen. Remember how they used to argue about books we hadn't read? Like we weren't És ott a sakktábla. Helm Street. Na nézzük. Unsent letter to Esther's sister. No ne! Charles és Esthernek a húga? My dear sister, Charles is dead. I cannot tell right from left. I can't tell which day it is, or how long ago my Charles departed. My word has come undone. Hát nyilván gyászol. Nothing happens as it was supposed to. I could not attend the burial. Oké, ezeket majd összerakjuk akkor, amikor össze kell passzintani. Esther couldn't attend Charles's burial. Poor woman. Tehát Esther nem volt ott egyébként a temetésen. Esther never got to say farewell to Charles. Ez mondjuk lehet, hogy fontos, mert a temetésére nem ment el, tehát lehet, hogy nem búcsúzott el. És el kell mennünk most a temetőbe. Tehát, hogy nem búcsúzott el amúgy a férjétől, és lehet, hogy ez a baj. Ott is van. Esther Davenport did not properly bid her husband farewell, and now suffers from it. Aha. És akkor Charlesnál pedig van egy levelünk. Charles worried about the influence of the threatening. Jó. Tehát így szépen össze kell gyűjtögetnünk az infókat. Itt most mindent is fellootolunk. Az mi? Wow. Mi ez? Charles Davenport broche. Ja, ez egy broche. Jó. Charles always wore this brooch. Broch. Bocsánat, nem is brosnak mondjak. Broch. Nothing's moved. Bocs. Where do nightmares come from? Jó, na. Most el kell mennünk a temetőbe. És még mindig érdekes a dolog, mert a rohadt trailerben mi azt láttuk, hogy ez a csaj, akivel most mi vagyunk, tehát akit irányítunk, ő amúgy halott. I didn't know Eleanor and Charles were still in touch. The St. Paul Brotherhood is a tie that binds. Charles was so eager to continue his research here in New Eden. Hát én is remélem, hogy ásót nem kell vinni. What would befall us? For us. Letter from a neighbor. Jó. Na nézzük, erre tudunk kimenni. What will you do for my Charles?
Most majd csekkolom a köpenyt. Kösz. If he's present, we'll find him. Then we'll ask him what he wants us to do. Must I see him too? First, let's find out what happened. After that, we'll see. Best get started. Time may be against us. Nem öreg feje van, hanem rettenetesen csúnya. You be all right? I doubt it, but I'll do my work all the same. We came here to help Charles and help Charles with Charles. Tiszta Scooby-Doo. Ask around. See what people will tell you. I'll go to the cemetery and do the same. Jó. És mégis a temetőbe kit akarsz kikérdezni? Be careful. Aye. You too. Tiszta Scooby-Doo? Majd meglátjuk. Na! To find the location of your next objective, open map. Map. Igen, az ott mi? Shop és investigate the cemetery. Oké, ki tudom, nem kell kijelölni. És itt lehet útvonalat terve. Azt a kurva, de mekkora kört kell leírnom? Hát legalábbis ott nem tudom, hogy át lehet-e menni. Majd mindjárt kiderítjük. Ha le tudunk ott ugrani, akkor jó, ha nem, akkor bazi nagy kört kell tenni. De le tudunk menni. Bocs. Tehát lejöttünk most ide. Így jó. És ez itt elméletileg egy shop, tehát őtől le lehet vásárolni valamit. Bazd meg, hülye F betű. I need but cry out, and help shall come in an instant. Calm you, sir. Antea Duarte, Minister Davenport's banisher. Oh, of course, I'm so sorry. Poor Reverend Davenport. His death has shaken us all. Welcome to New Eden. I'm afraid you find us at our Megint nem worst. néztem a köpenyt. We're banishers. There's nowhere else we'd rather be. And you are? I, madam, am Squire Sincere Paris, traveling merchant, stuck in this cursed place and eager to be somewhere else. Na nézzük csak, show me your wares. Care to trade? Most of my goods are already packed, but I never Ott a háttérben nézzétek, van valami fehér, ami lebeg. Na, mit lehet tőle venni? Leather, fur, linen és wool. Jó. I bid you good day, Squire Paris, and thank you for your time. A pleasure, Mistress Duarte. Do be careful. Köpeny. Ja, hát... Ja, fura. Cemetery. Jó, tehát csak egyébként egy side note, tehát ilyennél például át lehet menni. Amikor majd a mapon keresgéljük az útvonalat. Hát a köpeny az nem sikerült túl jól, igen. Amerikában vannak egyébként, igen. Egy wisp. Mi volt az, hogy a zene egyszer csak így konkrétan eltűnt? The cemetery is closed. Már megint megittem azt a kurva hílemet. Where are you leading me? Aha, minket most vezet ez a szellem. Várjál, akarok egy parryt. Ez lehet azt a kurva. More of you? Well, you tried. Nem vagyok benne. Jó, erre pont most... Ó, na most sikerült. Aha. No one is safe here. A Perry elég látványos.
Spectral Dustot és valami Stripped növényt lootoltunk. Most of these people died fighting. Someone didn't want them here. Ki kellene mosni ezt a köpenyt, mert nagyon bekeményedett valamitől, igen. Hopp, várja, világított, az mi? Világít a gyűrűm. As a Banisher, you can feel places or objects that have been marked by ghosts. Tehát akkor itt volt valamiféle szellemjárás. When in close proximity to the elements, your Bane ring will be triggered and light up orange aura. Aha. Tehát itt... Mondjuk nem tudom, hogy ez itt indult el, vagy ott indult el, vagy az egész területre vonatkozik. Fungusz. Találtunk egy funguszt. Jó. Jó, itt világít a gyűrűm. I've seen more graves here than I've met settlers. Many dead in more recent years. Így random ezeket az alapanyagokat gyűjtögetjük. Még amúgy mindig mutatja, hogy itt így sárga. Itt van Charles. Na, ezt kerestük. Why didn't you wait for us, old friend? I swear I'll make it up to you. Viszont a Spectral Markot nem találtam még meg. Oké, itt temették el, de nem itt halt meg. Viszont a gyűrűm cserébe már nem világít. Jó, itt most növényeket gyűjtök, ami nem tudjuk mire jó, de aha, nem is lehet ott tovább menni. Ott valami fönt ég. Szerintem ez itt zsákutca, úgyhogy mehetünk vissza. Maci, bassz meg. Francba most nézni kell, ahogy streamelek? Aha, itt van ez a gyűrűs dolog. Várja, még mindig. Már nem. És itt lemehetnék, de akkor nem tudok visszajönni. Jó, tehát akkor... Furcsa az, amikor például nyomok egy shiftet, és elkezd sprintelni a karakter, akkor így megváltoztatja a kameranézetet. Na, itten van ez a Spectral Sight. Inspect. A memory lingers here. I might be able to reveal it. Perform rituál! Na, hát ugye mindannyian megtanultuk, hogy kell ilyen rituálékat végrehajtani a Cult of the Lamb-nél, úgyhogy akkor kezdődjön a rituálé. Milyen jó, hogy gyűjtögettem. A Ritual Sight. Reveal an echo, force a ghost or specter to appear, force a scourge to appear. Nem, hát először reveal an echo. Mixing pyrite with those plants I found should work. In each stain hides a story. Wow. Aha, ez az echo. In the name of the Lord, I command you. Be gone from this place. You do not command me, clergyman. Who are you, ghost? Unveil yourself. Tehát Charles el akarta Since üldözni. you ask so politely. Who are you?
am everything you've ever feared. Be gone! És el akarta You have üldözni. no shell, no ties, no purpose. No, but neither do you. Hoppá! Tehát így halt meg Charles. Megidézte azt a szellemet, aki itt... Az igen. Hoppáré! That thing he faced. What was it? No One Left Behind, köszönöm szépen a 2 eurós, nem tudom, szuper stickert a YouTube-on. A köpeny azért olyan, mert napon száradt. Jó játékot, köszi szépen. Aha, de várjál, tehát én akkor most csak annyit láttam ebből az egészből, és nem is tudom újra használni. Aha. De annyit láttunk az egészből, hogy Charles tudta, hogy itt van valami, megidézte, és az megölte. Ez Charlesnak a bibliája. Legendary Biblia. With it, I can make him manifest. Back to his grave, then. Back to his grave. Tehát most menjünk vissza a sírjához. Jó, akkor ezeket azért kell lootolni, a növényeket, meg ezeket az érceket, hogy tudjunk rituálékat végrehajtani. Oké, most valami golyókkal harcoltam. Jó, ott a fungusz. A fungusz nagyon fontos, fungusz. És itt nem tudok le... De itt le tudok menni. Visszajön? Nem jön vissza. Ezt tudom, hogy itt már kilútoltam a cuccost. És itt volt Charlesnak ugye a... Várjál, nem itt volt. Nem. Visszám. És erre. Ja, mutatja is fönt a gyengébbek kedvéért. Na! Perform ritual. Requires Biblia. Force a ghost or spectre to appear. Egyet választhatunk a 3 közül. Vagy egy ekót nézünk meg, vagy egy... Én lehet, hogy rányomnék erre, hogy ez make a manifest. Nézzük meg, hogy mit csinál ez. Now is a good time for we old friends to talk. Nem tudom, hogy van-e különbség. We've come too far, Red and I, not to see you one last time. Your pupil has become the master. If we fight, I'll beat you. Mindig ugyanazt a jelet rajzolja a földre? Come on, Charles. Join me now. I know you're here. I know you're here. Na, ott van. You know me, Ghost. I only wish to talk. Esther worries. Until here, at last. Megismert minket. Poor Esther. I'm so sorry, my friend. So sorry for us all. What happened?
What's going on here? Sad to say, dear friend, I made a mistake, and it cost me my life. Is Red with you? There is no time to waste. Most arra vagyok kíváncsi, hogy szerintetek csak pont beletrafáltam, és most a másodikat kellett választani a rituálénál, vagy tök mindegy, hogy melyikre kattintok rá, skriptelt és ugyanaz történik. Mert ugye most arra mentem rá, hogy force to appear, mi lett volna, ha echo-ra megyek az elsőre megint? Akkor lehet, hogy csak egy beszélgetést hallgatok meg, és nem én. Aha. What did you learn about the curse? Before you died, you investigated the curse. What did you learn? That our enemy is deceptive and merciless, but we should not underestimate its power. We? I am dead, dearest Antea, but I am a banisher yet. I may still teach you. Oh. If I allow you, which I do not. Antea. Which I do not. Repeat my mistakes. If a nightmare curses New Eden, you need all the help you can get. Its presence felt strongest in the meeting house. Perhaps the light of God there forced it to fight its ground. I had the building closed. The worst of the malevolence is contained, but it won't stay locked up for long. Miért nem akarná a csaj, hogy segítsen neki a Charles? We will banish this ghost. Aren't nightmares a myth? Why not? Mi az, hogy aren't nightmares a myth? Miért nincsenek rémálmai a csajnak? Az nem is értem. Do you know how this curse began? Az mondjuk érdekel, hogy hogyan indult. Do you know how this curse began? What prompted it, I do not know. Nor do I know when. Many months ago, certainly. But I do know this. This nightmare chose New Eden for a reason. So, a ghost. This one is different. Ja, hogy nem mint maga a rémálom, értem. Very clever. Many magnitudes more ferocious than a spectre, and just as relentless. Aha, akkor viszont érdekel, tehát Aren't Nightmares a Myth, tehát hogy ez lenne a neve. Éles szemű Purmi barátunk. A nightmare is the rarest of ghosts. A Rarest of powerful, ghosts. insidious spirit, birthed by tragedy most dreadful. Aha. How do I banish it? There is meager wisdom in the texts. What little there is says it cannot be banished at all. If it's a ghost, Nem lehet. I can banish it. Oh. You took notes, I suppose. Where might I find them? They vanished. In the days before my death. Perhaps I mislaid them. Which is not like me. If you find them, read them carefully. Aha, és a jegyzeteit kell majd megkeresnünk ezek szerint. Something important. Miért nem várt ránk? Azt mondjuk még megkérdezhetjük tőle. Why did you not wait for our help? The threat was rising. Még gondoltam, hogy ezt fogja választani, hogy nem nagyon volt választása, vagy válaszolni, nem volt választása, mert egyre fenyegetőbb volt a veszély, és cselekedni akart. So many afflicted souls. There was no more time. How did this nightmare kill you? I believed that I could come to the cemetery and make it manifest. To my initial delight, it worked. I now suspect it came by choice. It seemed amused, as if it were a pleasant game to weigh my measure as a man. Okay. What did it look like? How does it... Hát, ahogy nézett ki, de azt láttuk. What did it look like? I don't know. When it manifested, it appeared as Esther. Hoppá! My dear Esther, I did not see its true face. Ez a rész halkabb most, Géza. De egyébként egész hangos. Not Esther, someone else. She was laughing. Tehát Eszternek a formáját vette föl a szellem. I died.
The spirit is vengeance pure. The ghost of one who was terribly wronged. I've heard your warning. You can go. No, I must remain. Esther needs my protection. My flock needs me too. Meg is kaptuk a választ a kérdésre, hogy miért maradt I itt. won't allow that. I am still myself, Antea. With time, I'll grow stronger. I can help you. The longer you haunt Esther, the hungrier you'll be. You know this. This is different. I'm the Reverend Charles Davenport, your friend and mentor. You know me. You know I am a good man. I knew you. You were a good man. Now you are a ghost, and I cannot let that stand. But I swear it, the nightmare will end, and Red and I shall do the ending. Charles Davenport was a good man and a fine mentor. And you a fine student, though you took a hard line. I never could unpick that from your character. Has life tempered you since? Life has tempered my steel. Death and the manner of it has made you the very thing you once opposed. Goodbye, Charles. Peace on your soul. Remembrance on your... Antea, wait. Wait for what? We're banishers. Death to the dead. Let Esther choose for herself. Hoppáré. Oh, Lord. Please don't ask me to do that. Esther, my good wife, and the very best. I miss you so. Oh, dear Lord, Charles, why are you here? Why have you come back? You must leave, please. I must stay. I must protect you. The thing in the meeting house feeds on our torment. Nyilván azért akar maradni, hogy I megvédje. know better now. Antea, give Charlie the ascent he deserves. Charles Davenport, you have no reason to stay. Go. Let Esther grieve in peace. Save her, my friends. And save yourself. Ez egy humánusabb megoldásnak tűnik, mint amit először akart. Itt volt egy fontos info, amit mondott. Ezt egy picit megállítom. Tehát, hogy azt mondta, hogy azért nem akarja, mert ezt nem értettem, hogy ha már meg tudják idézni, akkor miért nem maradhatna segíteni. És itt elhintett egy apró infót, hogy minél tovább marad itt, ugye akár barátságos szellemként, akár gonosz szellemként, egyre éhesebb. És ugye a szellemek az élőknek az energiáiból táplálkoznak, ez legalábbis a trailerben ott volt. Oké, és ezt nem akarta engedni, mert akkor egyre éhesebb lenne, és akkor gondolom már ő is kárt tenne benne I'll walk később. Esther home. I'll do it. The women can talk. Then all the way to the schoolhouse and make the bed. Charles is at rest now. Antea, she gave him the care he needed. És az egy érdekes info volt, hogy Ó, az Isten bassza meg, ki volt az. Magyben, kösz. Szóval az még egy érdekes info volt, amit mondott nekünk a Charles szelleme, hogy Esthernek az alakját vette föl a Nightmare. Kösz, Magyben! I miss the warmth of his hands. His calm presence in our house. If I close my eyes, I can picture him. He's in a place where sunlight chases the snow away. It is warm and there is fresh milk. The sheets are cleaned and pressed and folded.
Nothing can ever be the matter. You're right. He's at peace, and you deserve to rest. Itt mindenki suttog, igen. Hát most mit kiabáljanak egy temetőbe? Ja, haza kísértük. I'm sorry. I'll miss him dearly. Tomorrow, we'll continue investigating the curse. Good night, Esther. I am glad you are here. Both of you. We need you. Okay, good night. Join Red at the schoolhouse. Ja, hogy itt most át kell mennem az épületen, jó. Az esőcseppeket figyelje... Ja, nem erre. Az esőcseppeket figyelje... Hol tudok kimenni? Haló? Remélhetőleg itt. Az esőcseppeket figyelj az átvezetőben, a köpenye előső... Na, majd megnézem. Nem figyeltem. Mi történik ott? Jó, ez amúgy is egy furcsa köpeny. Szerintem ezt úgy renderelték le, hogy folyamatosan, mintha szaladnék. Nézd. Na, ha szaladok, akkor jó. Akkor gyorsan szaladok. És akkor rendben van. Csak amikor lassan sétálok, akkor fura. Temetős éjjel már? Ja, azt inkább nem szeretnék olyat. Hát te ki vagy? De gondolom ide jöttem. Nyú... Ó! Hogy hívják ezt a cuccot, amit nyom? Srácok, sose tudom ennek mi a neve. Ez nem a szájharmonika, hanem valami pengetős lófasz a szádba. Mi ennek a neve? Doromb. Hát erre nem emlékeztem volna. Ráment az eső, akkor sötétebb lett. De hát akkor jó. Hát Janinak inkább ilyet kéne vennie, nem azt a kazut nyomni, nem? Egyszer majdnem kivertem a fogam vele. Mi van? I love you, Red McCraith. But when it comes to ghosts, your heart makes you reckless. It's dangerous. Were you really about to banish Charles? Aha, tehát hogy neki az volt csak a baja, hogy nem elengedni, hanem banishelni akarta Charles-t. Charles would have done the same. Charles would have done the same for your ghost or mine. Ó, kezdem kapizsgálni, hogy mi lesz annak a vége, hogy ő a... Aha, ne, inkább nem is mondom. Man, full of love. Banishing his ghost wouldn't have been easy, but it would have been right. Ghosts only Ez még mindig nagyon misery, tutoriál. Red. Make no mistake, they steal life's essence from the living. És itt mondja el. Hallottátok? Tehát itt mondta, hogy they steal life essence from the living. Do it out of malice. Give them that. As banishers, we bring closure. The dead have no business with the living. Kíváncsi vagyok, hogy lesz-e jelentőség annak, mert ha most én ebbe az irányba viszem a beszélgetést, nyilván a játék nem tud úgy folytatódni, hogy a csaj nem lesz szellem. The dead have no business with the living. Letting go is hard. Even for the dead. Ties bind fast. And we are paid to cut the knot. Would you banish me? If it came to it? You'll not escape me so easy. You I would bring back from the dead. Őt visszahozná. Funny. I'd fill you with fresh essence. I'd give you so much essence you'd return bloated with life. Steal essence from the living to feed my ghost. You wouldn't.
And then I would kill you again. I would do anything for you. You're a scruffy-headed lout, Red McWraith, and I will never let you go. Over my dead body, mister. Thought I was meant to be the soft-hearted one. You are. Do you think Charles was right? This thing in the meeting house could be what did he call it? A nightmare? I really hope not. Such entities are legendary ghosts. Even for Legendás Banishers. ghost, oké. Okay. Azt mondták, hogy rarest. We'll see tomorrow. Now, to sleep. This was a dreadful day. Azt nem mondd, hogy nincs egy ágy, bazd meg ebbe a házba. Poor Charles. Poor Esther. Aye, poor Esther. Aha. And Tia, she took her firebane. She says I'm the reckless one. És most kezdjük el irányítani a csávót. Landfall quest completed. Death to the dead. Várjátok, itt nézzük, hogy miket tudunk összelútolni. Igen. Na, most kezdtük el irányítani akkor először a csókát, mert hogy eltűnt a csaj. Where are you? You're hardly in the meeting house, are you? Anyát. Na várj, itt valami nem stimmel. A sarki fény az nem így néz ki. Ja, várjál, hova kell menni? Végig megyünk az úton, a szaggatotton föl, és akkor ott. Akkor a patkányok vannak itt. Akkor a patkányok vannak itt, mint egy macska, bazzeg. Durván nézett ki a hold, igen. Why would you go up there alone? Arra? Igen, az a szaggatott. I'm hoping. Antea! Antea! Don't suppose you spectres have seen Antea, have you? C-vel ugyanaz. C, bal klik, jobb klik heavy. Oké. Innen jön valami. You're the boss and all. A blokktól jól látom, hogy nem ment le a HP. Na jó. Egy picit? Oké. Okay. Az már durvább. Ja, látom, de ment le. Volt egy jól időzített parry. A fight egyébként jó pofának tűnik, annak ellenére, hogy egyelőre még csak bal meg jobb klikkem van, de majd később lesznek skilljeink is. Három vakegér, három vakegér. God of War, Senua, aha. Na, mi történt? Várjál, ez volt az álmába is, nem? Most meg fog ijeszteni minket egy szellem szemből. Blind
Blacktail. All Abszolút, blind. igen. Red, can't you see? We never stood a chance. Antea, are you hurt? Where are you? Ott van. I'm here, my love. What happened? Megvakult. I'm here, my love. How mundane. Show yourself. God came to the man in a dream Hoppa. and said, "Behold, thou art dead." But the man had done nothing wrong and said, Lord, wilt thou also slay the righteous? És a csajban van már benne. "Will you slay the righteous?" Be not alarmed. I bring you aid. There is no aid. There is only dereliction. Where's Antea? Azt a What have you kurva. done with her? Hell's balls. Lady, if you hurt her... You cling to love, a fool to the last. There is no love. There is only defilement. Megúj, az egy szellem! No. Na ne bassz föl! Your lover will betray you too! We are not your enemy. Aha, ez nem jött össze. Van még valaki itt. Nem nagyon vágom még a kombatot, tehát hogy... Aha, lebeniseltem róla 1 HP-t. Az baj! Az baj! Where's Antea? If you've laid a finger on her... You what? Come to her aid? There is no aid. There is only retribution. Give him back. How touching. You come to claim your man. You think you love him. You do not. There, in the dark of your marrow, there is no love. Only betrayal. I offer you a trade. He stays and you leave with your life. I'll bargain with no ghost. You have a brain, yet you think with your idiot heart. You're weak. Ja, hogy ennyiből meg tudja ölni?
Az kemény! Will you come to her aid now when all is lost? If you do, I'll be waiting. Az igen, bazd meg. The icy ocean made a diamond from his grief, then buried it in his heart. Hát de hova zuhantam le, bazd meg? The weight of his failure dragged him down. A bemelegítő boss fight nice volt, bár Outside time, nehéz megtalálni, hogy mivel. drowning in the gloom, Mindegy, majd ebbe he belejövök. spoke her name. Eddig tartott a tutoriál. Take me instead, he screamed, soundless, to the cold and silent waters. Out beyond the black veil of death, something heard his cries Nem, a csávó nem halt meg. and reached for him. Mert még a szellem is azt mondta, hogy ha vissza akarsz jönni megmenteni, akkor várni foglak. Let her go. Take me instead. Let her go! Hogy hol vagyunk és hogy kerültünk ide? Milyen jó pofa, hogy a kivágás you're a awake. sziklába Who are egy you? szemforma volt. She who rescued you. Tended you for days on end. Weeks, maybe. Ó, ő talált meg minket. Nem, ő talált meg minket, és ápolt, és most keltünk föl. Get your strength back before you beat yourself up. She's dead. Yes. That's why you're here. And why I was sent to look after you. Mi? Ki küldte? Who are you? I feel like we've met, but I'm sure we have not. I feel like I know you forever, but do I? You're confused. It's normal. You've been near killed by a nightmare, you've lost your beloved, and now you've a witch by your sickbed. Which? Ő egy witch. Witch. I go by Seeker. Find the Banisher, said my mistress. Tend him, then answer any questions he asks you before you leave him be. So, how do you feel? Does it matter? Tehát őt azért küldték, hogy megkeresse a Banishert, tehát minket, akik életben maradtunk, válaszolja minden kérdésére, ápolja, azt húzzon el a Of picsába. course it matters. Means you're alive, and you haven't given up. What am I to do now? Ki küldte őt? Who sent you? Her name is Ceridian, and my hands and words are hers. Ceridian Beyond that, küldte. don't burden yourself. You should have let me die. Nem áll. Who is she? Serhadin. This little seeker who asked you to find me, is she Scots or something? It's Ceridian. She's too old to be from anywhere in particular, and while yes, I found you, Mi az, hogy too old? she told me where to look. Okay, about the nightmare. This nightmare. How it spoke. How it tore right through her. I've never seen the like of it. Few have. Fewer have lived to tell of it. What drew such a powerful spirit here? Who knows?
Something awful, I don't doubt. The worst angers rise from the most terrible wrongs. A friend said that. He's trying to warn us. An immutable law. You have wise friends. Az igen? What am I to do now? How do I... Az honnan, Logan? How do I do it alone? You're not alone. Have faith. If Ceridian had told me more, I'd tell you it. Video gamers. But you must have faith. This isn't what I wanted. Easy said, harder done. Have faith. You say that you do not know me. Easy said, harder done. What comes easy in life tends not to matter. It's the hard stuff that counts. You've a hole in you. A yawning, grimacing pit in your soul. That's love, that is. A kaja fejformára olyan, mint az Eszter lenne fiatalon, nem? Here's the thing. Csak kicsit ilyen öcsi Unlike fizurával. most, you get a second chance. I suggest you seize it. Why do you aid me? De azt elmondta. Why do you aid me? I serve my mistress. She bids me help you, so I help you. Ugye? Ceridian Kicsit says the kevesebb wall lenne a between haja, living akkor and the olyan dead lenne, is mint under Anna threat. Sins. You, it seems, have a part to play. This is mine. You've lost me. No, I found you. But so did your grief. Monty kb. Egyébként igen. You may think you're done with your ghosts, Red McCraith. But they aren't done with you. I'll go now. Rest. Why ever my mistress saved you, she has good reasons. The best. Where are you going? Home. To Ceridian. She needs me. És csak így itt hagy minket? Where shall I find you if or when I need to? Maya marshes. Great big swamps other side of the woods. You can't miss them. We'll know when you're coming. Till we meet again then. That's right, Banisher. Now, turn around. What? I'm leaving. És az miért kellett elfordulnia? Ja, hogy ne lássa a varázslatot? Jó a zene. Nagyon hangulatos. Find your way. Hát nem voltál túl... Na jó. Find your way. Köszi. Köszi szépen. Szedjük fel a dolgokat innen, mert lehet, hogy később ennek lesz még haszna. I don't know what this is, but I'm staying away from it. Ó, oké. Akkor attól távol maradunk. Na jó, find your way. Leather 3. Na nézzük, mi ez a kék? Where am I? Valahova partra vetett minket a víz, tehát ezek szerint tényleg ott nagyon az öbölnél dobott le minket. Kifejezetten szép egyébként a környezet. Mondom, nekem nagyon olyan feelingem van, mint a Plague Tale-nél. Amikor ott is mentél ezekbe a kisebb ilyen instanszolt részekbe, vagy nem tudom, hogy mondjam. Tehát, hogy nagyon-nagyon olyan. De ezt nem azért mondom, mert rossz, hanem az is kurva jó volt. Hopp! Na, azt aztán mit tudok kezdeni?
látom, jelenleg semmit, majd gondolom ahhoz egy képesség kell. De mikor jövök ide vissza? Titkos térképet. Semmiféle titkos térképet nem láttunk nála, csak alapanyagot. What am I doing here? Aha. Oké. Okay. Jó, hát megyünk. Annyi, hogy find your way, és most megyünk fölfele. Ezeket a növényeket leszedjük, ha már így út közben vannak. Aha, viszont itt állatok vannak. Fella, now's not the time. The threat indicator out of sight, incoming attack, incoming projectile, vagy... Come on, you mongrels! Szerettem volna parrizni. What in the hell am I doing? Hoppá! Level 2, egy skill pont. Na. Na nézzük, mit tud a skill pont. Egyelőre semmit. De van egy skill pontom. Még nem nyílt meg a menü, de már szintet léptem. Azt mondjuk elég furcsa, hogy ezt hogy tudtam összehozni, de... Lesz talentfa. Igen, igen, igen. Azt a trailernél láttuk. Hoppá. Ott maradt a kő. Ah, pécsába. Most már mindegy. Am I the last bloody living soul here? Igen, van egy talentfa, amit lehet rakni ugye a srácnak, meg a csajnak is külön. De... Igen, ezt megint megittam véletlenül. De majd ha megkapjuk a menüpontot, akkor meglátjuk, hogy van ez pontosan. Na most még egyelőre az nem aktív. Na nézzük. Igen, a fegyverekre, meg a többi kiegészítőre, de azért elég sok mindent. Bazd meg, az igen. Milyen állat ez, bazd meg? Aha. Azt most eltaláltam azt a parryt? Mondjuk azt nem tudom, ebből mit baniseltem, mert az nem volt szellem szerintem, de mindegy. Igyá, genyó, igyá! Majd mindjárt mondom, hogy mi a fura a fightba. Mindjárt mondom, hogy mit érzek én egyelőre furának, de lehet, hogy majd megszokjuk. What is happening?
Na, szóval ami nekem egyelőre fura a fightba, egyrészt nem tudtam semmit kilutani, az az, hogy a mozgás, de ez lehet, hogy csak nekem furcsa, tehát a space-szel dodge-olsz, a VOSD-vel mozogsz úgy, hogy közben a C-vel parrizel. Ezt egyébként valószínűleg át lehetne alakítani, vagy át lehetne bindolni, és akkor nem lenne... Nekem egyelőre ez a kiosztás fura, de lehet tényleg csak meg kell szokni. Mert ugye a bal klikkel, meg a jobb klikkel csinálod a heavy attackot és a light attackot. Hát most a felejtsd el a parryt, jobb a dodge, ez embere válogatja. Én, hogyha van parry, akkor nagyon szeretek parrizni a játékokba. Sokkal inkább rewarding. This isn't happening. Szólongat minket. This can't be happening. Én általában szeretek a játékokba parrizni. Az meg ez kiráz a hideg, amikor beszél a szellem. Oh, no, I'm sorry. I'm so sorry. I'm so sorry, I'm so sorry. I'm here. Lead me to you. És akkor most fogjuk megkapni a choice-it. Aha! Spectres. Here. Antea, are you there? Szerintem erre majd csak rá kell érezni. Az ott mi? Várjál, itt a loot, de ott van valami. Hát az... Csak a víznél látom őt. Right here. Jaj, ne! My love, right here. Tis you. No! Ó, elkaptuk. És meg tudom fogni. I have you. You have me. No, don't go. I'm here. Follow me. I follow. Over here. Jövök. I have you. I'm right here. Where are you? Hát ott volt, nem láttad? Ja, most ott van. Where have you gone? Antea! Mennyi ide játszunk? 1 óra 45 perce, várjál, megy a felvétel, tehát 1 óra, majdnem 2 órája játszunk a játékkal, és most kezdi el szerintem elengedni lassan a kezünket. Még nem, mert még mindig nem, még mindig skriptelt dolgokat csinálunk. You need rest.
szellemhangról? I feel Ó, hollow. lehet. Do not be troubled. How could I not be? To have lost you and found you like this. And you're hungry. That's one way to say it. Yes. What can I do? Charles's Bible. The tie that bound his ghost. Some essence remains upon it. For now, it will do me. Nálunk ez most már fix, hogy a meghit pillanatokat így kell. Hoppá! I needed this. I feel better. Look at you. At us. Szívott egy kicsit a csávóból? Don't get me wrong. I'm glad you're here. I'm glad you're back. Truly. The living should not truck with the dead. I've known that since childhood. I learned the hard way. Kicsit közelebb került hozzá, ugye? Tehát most az van, hogy inkább van ebbe a világban, nem annyira áttetsző, stb. Tehát szívott az energiájából? For now, it doesn't matter. Igen, are you still hungry? Are you still hungry? I'm hollow. As if I were filled with emptiness. So the essence Charles left on his Bible was useless. Consuming his tie did make me feel better. But I'll need more. Much more. Aha, kell neki több. We should talk about what happened. After the meeting house, I mean. Mire emlékszel? I fell into the sea. What do you remember from after you died? I remember the suddenness of my death. I remember nothing but... After that, a nothingness. Timeless. Lost. And then I heard you. You spoke my name. I searched for a way back. I woke up in a cave. Been rescued by a young woman named Seeker. A witch's apprentice. She was proud to tell me that. Her mistress had sent her to take care of me. Witches rarely show themselves. Intriguing that one would help us. We should run away. Annyira ne. I think we should go back to New Eden Town. I agree. To free me, I believe we must reclaim my body. I refuse to be this way. I'll not abide it. I'm so sorry, my love. How can I help? I'm a ghost. You're a banisher. I'm a ghost, you're a banisher, I'll not igen. banish you. I cannot untear. So you die. Nem mindenki látta a trélert, Logan. Én azért nem reagáltam rá, de látod, nem mindenki nézte meg a trélert előtte. But you don't wish it, do you? Not before I've had my revenge. Not before I've seen the nightmare defeated. By you and me both. Could I bring you back? Could I give you... Vissza tudjuk hozni? Valószínűleg nyilván nem. Schoolhouse. You joked about bringing me back to life. Is that possible? Yes. The ritual of lesser palingenesis. It's extremely difficult. Highly dangerous. I could try, right? You teach me, and
I'd bring you back. És akkor ezért... Aha, tehát It's an ancient ritual. It requires power. It consumes essence in large quantities. We're talking about human sacrifice. Na ez az, hogy ehhez embert kell ölni. Just maybe we could consider it. I mean, if there's the slightest chance I could bring you back. Ez amúgy milyen kemény kérdés, amikor azt mondja neked az elhunyt szerelmet szelleme, hogy igen, van egy ősi rituálé, de nagy mennyiségű emberáldozatot követel, hogy visszahozzál engem. It's a dark ritual, Red. Dark rituál, aha. It's tempting, and that's dangerous. Let's go! Being back in your arms. I'm tempted too. Could I give you your assent? Could I give you your assent? That would be the simplest solution, but not the easiest. Why? My body is my tie, and the nightmare still holds it. In the meeting house, but... Ó! Azért nem tud... Jó, értem. Azért nem tud, ha jól értettem most, de javítsatok ki. Azért nem tud tovább lépni a csaj, mert köti őt a teste, és azt a testet pedig a Nightmare birtokolja, tehát az a szellem. Jól értettem? Before she let me fall, I swear she dared me to come back. She's as devious as she is powerful. Kemény. She won't just hand it over. Then what shall we do? If we are to return to New Eden Town, we must first learn more about our enemy. Tehát ő lesz az end nightmares boss don't akkor. appear without good reason. Yes, we have a mystery to solve, witches to meet, people to find, and questions to ask. And then you'll help me go, one way or another. I will. I swear it, Mother. Rest. You need it. I'll stay close. Unveil. Aha, és most nyílt meg a talentfa. Ott van, hogy 3-as szintűek vagyunk, 2 darab skill pontom van, és essence-em nincs. Tehát a skill pont... Banishing an enemy increases the damage of the next heavy attack by 200%. Each enemy hit by light attack increases the damage of light attacks by 10%. This effect can be accumulated. Resets on being hit. Tehát ha megütnek, akkor ez resetel. Oké. The fourth light attack triggers a punch attack that ignores resistance. Aha, ez egy hosszú attack kombó végén, van egy ütés, és azt ráadásul a csaj csinálja, mint szellem. Vagy plusz egy heal. Én amúgy adnám ezt. Banish points gains are increased by 20%, but banish damage is reduced. Az nem. Charged heavy attacks trigger an area of effect dealing physical damage. Aha, tehát ha heavy attackolok, akkor az always-ik egy kicsit. Az mondjuk nem rossz. De az is jó, hogy folyamatosan épülő damage-em lesz. Na várjál. Ehhez banishelni kell valakit, hogy utána a heavy attackom erősebb legyen. Itt meg ugye light attack combo, és ez is ugye akkor legyen a light attackos első körbe. Damage dealt by red is increased up to 15% of the... Ja, most egyelőre ennyi. Jó, 2 pontot osztottunk el. Szia, Metril! Oké, pihentünk. Upgrade your equipment. Na, nézzük. Van olyanom, hogy fast travel, evolution, rest, 3x3 charge, inventory. Upgrades available. Na nézzük az inventorimat. Upgrade your equipment. Upgrading your improve the bonuses, but requires resources. Jó, oké. Nézzük az outfit.
Melee attack damage is increased. És ezt tudom upgrade-elni, vagy az itókámat. Damage taken by red is reduced by 5%. Vagy a gyűrűmet. Várjál, ha rányomok, akkor mit mond? De várjál, több slot van, tehát többféle gyűrűm lett. Várjál, többféle gyűrűm lehet. Lesz még amulet, wristband és bros. Bane ring. Hát ezt mondjuk, és még a rifle-öm meg se nyílt. Ezek a resource-aim. Nem tudom, hogy itt az elején akarunk-e upgrade-elni. Hát ki tudja, hogy milyen itemeim lesznek még, nem? Vagy szarni rá? Mindegy, én egyelőre nem akarok upgrade-elni. Nem tudom még, hogy mim lesz. Fast travel. Aha. Akkor mégiscsak open world lesz, bazd meg. Open completion panel. The Dark Woods, New Eden, ott volt még 2 collectible. Jó, csak ezt az escape-et meg kell szokni egy jobb. Evolution, az ez. És akkor rest to make time go forward. Jó, mindegy, végül is az alapcuccokat is megnézhetjük. Ebből mondjuk akkor legyen a heal, amit upgrade-eljünk. F upgrades. Rudimentary upgrade, ott mutatja, hogy mennyit heal-el. Strength, dexterity és vitality is növel. Mert hogy az egyes megvolt. Ja nem, az nem volt meg. Oké, enhanszoltuk, megint jobb klik. És még akkor tudom a ruhát. Jó, hát akkor nézzük meg. Van egy másik ruhám. Na de várjál már, bazd meg. Ez jobb, ez az outfit. Wanderer's gear. Akkor csak simán átöltöztem. Volt nálam egy 2-es fegyver. Van nálam egy másik fegyver kombó. Itt nem volt. Gyűrű, és a gyűrűnél sem volt. Ez lehet, hogy az előrendelői bónusz, vagy nem tudom. Upgrade. A gyűrűt tudom upgrade-elni. Az 1-es szinten van, és a 2-es szint. Jó. És unlockolódott a 3-as. Ahhoz már Scourge Aggression és Green Hell. Jó. Jó, majd megszokom, hogy a jobb klikkel kell kilépni. Jó, figyeljetek. Healeltem, upgrade-eltem. Jó. Velem van a jány. És megváltozott a ruha, nézzétek csak. On to New Eden. On to New Eden. We'll need provisions. Going for the basics. We'll manage. Together. Together? Forever? Tehát most például a csaj meg fog jelenni nekünk a fight közben a 4. ütésnél. I see no bodies. Na nézzük, itt volt egy rituálé. Can you not see the symbols on the wall? Symbols on the wall? Nem. Take my hand. I want to try something. Na várjál! Most nem látunk semmit a falon. De ha a csaj kezét megfogjuk... És akkor gondolom félig szellemvilágba belátunk. Is that possible through our bane rings? They allow us to connect the invisible and the incarnate. Through this bond, what I see I bestow on you. Aha! Egyé váltunk a csajjal! Are those webs made of spectral stains? Let me. Spectral web. Press E to remove spectral webs and reveal shrouded objects. All these years, the things we must have missed. The dead hide more from the living than we thought. Király. This is going to be helpful. Bemásztam a jányba, igen. Bloody demonologists and their shabby rituals. Ez nagyon érdekesnek tűnik egyébként ez a game. De várjál.
Nézzétek csak! A Q-val át tudok váltani. Bármikor, ahogy sétálok, dir, és már is a csávó vagyok. Most meg a csaj. Menő? Something's nearby. Where is it? Aha. Hidden spectral sources. As a ghost, Antea can unveil and interact with hidden spectral elements. When in close proximity to these elements, your Bane ring will trigger and light up blue. Aha, nézzétek! Ugye pirosan már világított a gyűrű. Hogyha valami cucc közelébe vagyunk, amit ugye a csajjal kell nézni, akkor a kéken világít a kezem, és akkor ha átmegyek ebbe a világba, nagyon kemény. Spectral Dust és izé. Az best. Na most pedig gondolom harcolunk egyet. I can help. We can fight them together. Ki kell ütni belőle. Press to perform a punch attack that deals more damage to possessed corpses. Ah! Ez meg a hülye enteredet. Látod, mert ezek megszállt állatok, majd kiütöm belőle. We did it. We did. Thank you. És jól láttam? Much use. És jól láttam? I promise. You'll get better. Things will get better. Aha, fight közben viszont automatikusan kiestem a csajból. Szerintem az a... Nézzétek, van egy ilyen kék csík a csajnál, amikor az aktív. Az most nem tudom, hogy csak szimplán a HP-ja-e, vagy az, hogy meddig tudok abba a formába lenni. Érdekes. És amikor egy ilyen megszállt testet látunk... Ja, várjál. Tehát amikor egy ilyen megszállt testet látunk, akkor érdemes a csajra átváltani, és ő vele püfölni. Aha. Most világított is kéken. És milyen gyönyörűen lehet váltani kombat és ütés kombó közbe is a karakterek között. Most azt akartam direkt megnézni. A csaj nem tud viszont védekezni. Tehát ő csak püfölni tud, de nem tud védekezni. Demonologist Note. Jó, ezeket begyűjtögetjük. Always. Nekem még mindig az az érzésem, hogy ez kontrollerrel komolyabb lehet. Spirituális nyaklánc. Ó! Oh! Ez a csajnak várjál. Aha, nézd csak.
Nem a csajnak, de hogy ráadásul ezt is tudom upgrade-elni. Equipment can only be upgraded at shelters. Tehát csak a tűznél lehet itt is upgrade-elni. Szerintem is az van, Logan, hogyha így azért gyűjtöget az ember, akkor nem szokott gond lenni. Oh! Leather. De komolyan, hogy így néha kijön a csajszi. That Spectre. It's heading for that corpse. A Spectre megy a corpse felé. Spectres may attempt to possess corpses. You can interrupt the possession by attacking the Spectre before it reaches. Aha. Not today. Aha, és ott volt. Stop that Spectre before it possesses the corpse. Jó, arra már nem tudtam rámenni. Can I join in too? The whole region's crawling with spectres. It's not just in Edentown. Ezt adom. What happened here for the veil to be so Ez thin? durva. War, invasion, or colonization of a land. Tehát a that's jó vulnerable to kombókat kell haunting. megtalálni majd. I like a bit of rabbit, but these are off. That'll be why the wolves haven't eaten them. Nyufi! Azt miért a farkas szállta meg, miért nem a nyuszit? Mennyivel epikusabb harc lett volna egy nyúl ellen? Ő már fölment oda. Hunting gear. Perhaps our trappers are nearby. You took yourself up there very fast. That might take some getting used to. For both of us. Ó, és ő sugott, hogy volt ott hunting gear. Vagy hát... Semmi extra. Monty Pythonból megtudod, a vérnyúl. Amúgy lehet, hogy veszélyes lett volna. Lehet, hogy nehezebb lett volna eltalálni. Antea, will people be able to tell I'm haunted? Perhaps. If they had talent or training. What if someone sees you? Unlikely. If they had talent or training, they wouldn't have needed us Banishers. Aha, kérdés, hogy őt például más What happened to látja-e? the trappers around here? The woods are swarmed with spectres. Hopefully, they left. Minden gyűjtögetünk, aztán megyünk. Még nincsen szent kézigránátod. Hát, az még nincs. De szerintem egész komoly dolgok lesznek ott a Talent Fan, legalábbis mondom, ott amit láttunk belőle, folyamatosan nyílik meg majd több szerintem. Haj, bazd meg. Mi kellett ennek a játéknak is jónak lennie? És ott van lent egy olyan szüttyöm valami. Igen, a videó alapján ott elég sok volt. Majd meglátjuk, ahogy megnyílik. Hát de az meg ennyi játékkal nem lehet egyszerre játszani. These witches you mentioned must know something about the nightmare. Aye, but can we trust them? Witches only Jézusom, mi involve ez a themselves hang? with people if they absolutely have to. Yours must have good reason. Na most hiányzik I nekem think I még see itt a egy... crossing. Over there. Aha, ott Signs kell of átmenni. civilization. Lucky me.
Civilizáció! Nice place. Wolves and spectres aside. Don't you have wolves and spectres in the Így Highlands? se alszol túl sokat. Aye, Nekem but I was mondod? of the courtesy of letting me catch Még my este breath between honkályozni, meg fights. gensinezni kell. Viccelsz? Blocked path. Aha, hogy azt ő föl tudja ott nyitni nekem. Lehet, hogy nem olvastam el, amit írt. Jó, mondjuk, hogyha egyszerre játszom velük, akkor nem para. Ó! És ezzel mit csináljak? Reach the bridge. Vere, de ott ő mondott valamit. Vere, de erre van a... Aj, mi volt? Mit írt ki? Valaki biztos elolvasta, az a baj, hogy én nem figyeltem. Tehát itt van ez, amivel egyelőre nem tudok mit kezdeni. Gondolom, akkor nem tudok mit kezdeni, és ennyi az egész. Rajta volt a fejem? Jaj, nem látjátok a fejemtől. Később vissza tudsz jönni, oké. Igen, mert ott lent volt egy ilyen kis göcsört, és szerintem majd azt kell eldurrantani. Ahhoz, hogy... Most mi van? Bad news. The bridge is out. And we'll find another road to New Eden. The bridge is out. I see stains, but not the usual kind. There's a pattern to them. Ooh. Don't you see it? It calls to me. Descend into the valley. Aha, tehát hogy ott van... Oh. Jó, hogy erre? Na jó, de várjál, és mi van arra? Erre is mehetek. I have strong ankles, but at this height, I'm gonna make it. És mi van akkor, ha ő ugrik le? I have strong ankles, but at this height, I'm gonna make it. Jó, megoldotta a játék, hogy ne akarjak arra menni. De ugyanezt megcsináltad volna a másik irányba is, haver. Those stains. I could have grasped at them had I been stronger. It's hard to think clearly. The hunger is back and it's growing fast. Already? Right, let's Nagyon find some különleges ez a váltogatás a két karakter között. Ez egy másik fajta enemy. Watch out! I think we've hit a nerve. Azt hittem, nem halt bele. One less to worry about. Jó, hát ezt a fightot még azért meg kell tanulnom, hogy mikor hova érdemes váltani. De ez izgalmasnak tűnik. Így áll egyet. Van egy skill pontom, de gondolom a skill pontot is majd csak a izénél lehet elosztani. Tűznél, amiből még egyelőre nem tudom, hogy hol találunk majd még. There's someone inside. Someone tainted. Someone tainted? Ooh. Oké. Ja, itt lesznek a witchek szerintem. Igen, az számít, hogy melyik karakterrel milyen mobot ütök. A
a megszállt lelkekre a csajjal kell ütni, Ben, a összes you're többire back. meg a csávóval. Beg pardon. Tehát az élőket, Thought you were úgymond someone az else. élőket, akik meg vannak szállva, jobban sebzi a csaj, ki tudja ütni belőlük a lelket. Az milyen jól hangzik. A szellemeket pedig meg már a csávóval kell ütni. The stew is thin enough, but I'd be glad to share. Nincs most itt előttem Whispering, aztán ezért nem akarok most váltani. Kind of you to offer, lad. But no, thank you. Been a while since I've seen another human's face. Ja, nem felejtem, az előbb is használtam. You come from camp? You a hunter? Of Banisher. sorts. Red McCreath. I'm a banisher. Like in the stories. Jacob Lind. I'm a trapper. That's a real job. Ő egy Mi az, hogy trapper? Who's Ben? Another trapper? Hi, the best of them. Taught me all I know. He's out now, but he'll be back. Where has he gone? The bridge is down. As down can be. Can't cross. Bad things lurk in the shadows. They scent flesh. Game's low. Game's low and Ben's gone. Hát valami olyasmit He'll jelent. find game, he will. I know it. How did you meet Ben? Where did you meet Ben? We found each other. Brothers in spirit, he said. He's been good to me. Too good. Why? He's important to you. I? And me to him? What lurks in the shadows? Tetszenek ezek a beszélgetések, bár én sokszor szoktam ezeket elskippelni, de most valahogy And the fog. nincs belőle olyan sok, hogy azt érezném, hogy minden egyes megállónál fél órákat kell dumálni. Knows the woods better too. I'd only slow him. Only slow him. He's lost his nerve. Or a ghost has taken it from him. Aha. Oksímotok, kösz. Get some rest, Jacob. You need it. If you see Ben, tell him I'm thinking of him. Tall. Ó, Guy even vagy when csak he's ilyen lying down. Jó, az más. Can't miss him. Poor child. He's shrouded in spectral stains. Hoppá. You have started your first haunting case and must investigate the ghost that haunts Jacob. Wow, tehát ez akkor úgy megy, hogy ahogy találkozom az emberekkel, igazából mindenkit valami kísért, és arra kell rájönnöm. Your meat's turning, friend. Food is scarce. We make do. He's not fussy. Zoltán és Zachary? Köszi a YouTube-os feliratkozást, sziasztok! Nézzük csak. Jó, oké, nem kell átváltani hozzá, We make do. mert visszavált. His meat is crawling. His meat is crawling. Jó, ezeket szerintem csak meg kell így néznem. These Ben's things. Most of them. Not the rope. Tehát akkor nagy valószínűséggel az van, hogy nyilván ezt a csávót... így van. Mindenkit a múlt. Rope. Oké? És akkor itt van még középen valami. Do you sleep here, Jacob? Ben sleeps here. I don't sleep. Ja, hogy ő nem alszik. Whatever haunts the boy spawns maggots. We should talk to this Ben fellow. Aha. Hint ghost obtained. Oké, és akkor most meg kellene idéznünk, nem? Tehát kellene valahol egy rituálét csinálnom. Azt a puskát ad ide! A gun. We're trappers, not hunters. Szia, Zachary. We had the gun for safety, but it got damp. Doesn't work. Na várjál. Follow the investigation in the haunting case. Na várjál. Haunting cases. Wow, na várjál.
Ez volt New Edennek az egyetlen titka, azt már kipipáltuk. És most átmentünk a The Dark Woodsba, és ezt figyeljétek, tehát itt van 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, és a 8 pötty van. És azokat a mindet összegyűjtöm. Várjál, és follow. Aha, na várjál, most az follow voltam. És az mutatja, hogy arra menjek. De merre? Várjál, tab. Map. Aha, azért elég nagy terület fedeződött már most föl. És ott mutatja is, hogy Underground Location Completed. Creeping Ivy Block. Ah, és akkor most itt elmegyünk jobbra. He's so confused. I doubt he knows what year it is. What happened to him? Maybe his mate abandoned him. Ott egy nyuszi csapda. Quick mist. Spun by a ghost after a violent death. Banisher row number 8. Don't get lost Hopp, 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 az meg lesz szállva. Wise, but I see no other way. Nem tudom, de ott van egy lyuk. Either Ben was lost in the mist, or he's the source of it. Aha, tehát itt azért lehet felfedezgetni egy bizonyos területen, ahova éppen... most nem tudom, hogy mindenhova fogunk-e menni a quest miatt, de most azt akarom nézni, hogy itt elméletileg már valamit lehetne látni, mert ott vagyunk... Hát oda nem kéne lemenni. You might be able to drop down from here. Kösz. I do love a drop into the deep unknown. Can't see further than the end of my arm down there. Don't worry, it'll affect your other senses too. Hát akivel az elején megküzdöttünk... Wait, that's better. Ó! Terrifying. A csajjal lehet közlekedni az ilyen ködbe. Látod? Így nem látunk vele semmit. Just saying. Wow. Okay. I can show you the way. Show me the way, sweetheart. Valami ott szüttyögött. Do you see that? It looks like the fog is coming from those odd... Hold on. I think I can rid us of the quick mist. How? Well, I'm partly made of the same stuff. Ja, ennyi. Oh. I'm right here, you know. I'm sorry. I didn't know that would happen. Got away with it. Érdekes kombó az, hogy amikor viszont látok bejövő damage-et, akkor érdemes átváltani a csávóra, mert csak vele lehet védekezni. Hát konkrétan, akivel az elején megküzdöttünk, az a hatalmas szellem, vagy hát az a nightmare. Szerintem az lesz az egésznek a fő bossa, hiszen ő nála van a csaj teste. Na nézzük, performáljunk egy rituálét. Ezt még nem csináltuk. Az első 2 már volt. Turn out and turn up. Na nézzük, hogy ezzel mit érünk el. Ritual failed. Tehát akkor megvan, hogy mi van. Ghost or Spectre to... És akkor ezzel viszont elhasználom az alapanyagomat, csak nem sikerül a rituálé. Ez is failed lesz szerintem. Aha! És akkor itt van, hogy igazából egy echo-t kellett volna megszummonálni. Toki mi Indrasta, Skal Namphalas. Na, legalább ezt a mechanikát is láttuk, hogy igazából ki kell választani a 3 közül, de tudni kell, hogy melyik a jó. Rituálé failed.
Hát ahhoz képest itt van. I can't do it no more. On your feet, Lind. We don't give up. I've had enough. There's no way up. There's no way down. For days we've eaten nothing but boiled shoe leather. I'm done. We don't give up. Leave me be. God be damned, I'm sick of carrying you! What are you doing? Don't hurt me. I hate you. I hate you! Azt hiszem megvan, hogy halt meg Ben. Ben died in the fall. And now his maggoty ghost is back to haunt the friend who pushed him. Hát így már értjük, hogy miért kísérti a srácot, nem? He wouldn't be the first. We need to find the body, if the wolves haven't gotten there first. Nem egészen mondta el ezt nekünk a srác. Ja, hát Ben azért halt meg, mert lelöktem. Aha, itt van valami. De mi? De nem itt? Aha, itt van. Hoppá! Megvan a hulla. Bloody hell. Lad's been torn to pieces. No, wait. He's been carved with a knife. For his meat. Kivágták a húsát késsel? Mi a francokat csinál Jákob? No tie. At Jacob's hovel, perhaps? Find the tie that binds the ghost. Eating meat. Jacob was eating Ben. Jacob... Poor, desperate, starving boys. Kannibálok. Igen, ette a csávót. Jakob Lechter. Így van. Mögötte. Ez mind szép és jó. És akkor az emberhús volt ott a hálószobájába? Az mondjuk para. Most visszamegyünk, azt elmondjuk neki, hogy te figyelj, egy kicsit megcsocsáltad a haverodat. Azt így nem akartad volna elmondani nekünk? Ja, de nagyon-nagyon kellemesen rögtön megkínált vele minket, tehát hogy így arra nem lehet panasz. De jó fej. Legalább igen, azt elmondhatjuk róla, hogy nem irigy. Várj, itt ez ennyi volt? Ja, hogy ez egy ilyen opcionális cucc volt. Azt hittem, hogy erre kellett jönni. Ez a váltás a két karakter között, ez nagyon-nagyon jó. És az, hogy ebből még mit fognak kihozni, tehát hogy hova és mind fejlődik majd ez az egész... Látod, ő csak heteket üt rá, míg a csávó... ugye 14-et. Nem, ezt egyáltalán nem nevezném open worldnek, tehát abszolút lineárisan vezet, egy-két ilyen mellékággal, de azok sem visznek tovább, hanem azok, én ahogy észrevettem legalábbis, azok
zsákutcák. Itt tudja, hogy föl fog éledni, mert itt láttam egy farkast. Blasted pest! Az az ütés a végén, az menőn néz ki. Jaj, még van egy. Az mi? Az fölbuffolta magát. Üvöltött egyet és kapott egy buffot a farkas. Oké, azt még nem látom. Nem ezt akartam nyomni. Azt még nem látom, hogy ezt az itókát mire felkapom, mert valamikor elhasználom és visszatöltődik. Tehát, hogy ölésenként. Lehet. Na, figyelj, haver! Kannibali! Let's look for our tie while Jacob's outside. Aha, és menjünk be. És meg kell keresnünk a köteléket. Még lehet, hogy a fogai? Fúj, bazd meg! I think I found our tie. How did I not notice it before? There were so many spectral stains, it's a wonder we Tényleg found it kivágta at a all. húsát és azt teszi. Come on, let's talk to Ben. Let's talk to Ben. Na várjál, akkor viszont... Várjál, azt már inspektáltam. Ben. Let's talk to Ben. Ben egy echo. This ritual helps one to tune into a fading but persistent memory left by a lingering ghost. Through compelling words... Jó. Using or knowing the tie that binds a ghost. Nekünk ez kell. To incarnate is generally necessary. Such a ritual may be channeled through compelling words, okay? Vagy ez. Sustained through compelling words, carving all types rage, sorrow to reveal them. Nem, ez lesz az szerintem. Tehát mivel megvan a kötelék, ezzel tudjuk megidézni a haversrácot. Time to force the ghost to appear. You're not Jacob. Who's you? My name is Red McCraith. A Scot. You? Antea Duarte. We're Banishers. We can help you. I'm beyond help. Where's Jacob? What keeps you here? You tried leaving this place. How long you were... Nem. What keeps you here? Tehát mi tartja We őt know itt? what befell you, Benedict. What keeps you here? He does. He waits and waits and waits on me. He'll not face what he has done, and I cannot go. I cannot go. But I'll not hate him. How could I? Nem utálja, érte? He seems a good liar. We thought he'd acted willfully, planned it. Tell the truth, we thought him a liar. No. Jacob is a kind and godly man. Csak megölt, és Pure utána and evett true, belőled. always. He's the very best of us. And yet, though I denied it, I saw it coming. I became wary. Some part of me knew what he was thinking, 'cause I was thinking it too. Mi van? De ő ölte meg? What do you want from Jacob? Do you seek revenge? I seek no vengeance. Szia, Murphy. He is I, and I am him.
He is I and I am him. Why do you not confront him? Why not show yourself? I did. He thought me alive. He showed me steak he'd scavenged. He was so proud. He offered me a share. He needs to face the truth, to accept what he has done to both of us. At night, he'd read scripture. God would mind us if we were good and honest. Jacob taught me that. We were good. We lived honest lives. We kept to ourselves, minded our business and no one else's. So tell me, Banisher, what did we do to deserve this? I'm sorry. I'm sorry. Despair can drive a good man to a bad place. God only visits hardship upon us because he knows we can bear it. Nekem ez totál hülyének tűnik. Thank you, Benedict. Perhaps we'll talk again. Perhaps we shall, Banisher. Perhaps we shall. Jacob must confess. I fear the truth will break him. Bring closure. Intent obtained. Na várjál. The ghost of Benedict wants Jacob Linde to tell the truth and admit his cannibalism. Tehát akkor csak kérdezzük fel a csávót. Hát csak kérdezzük meg, hogy milyen ízű volt a csóka. Figyelj, Moremá! Hallod-e? Oh, there to you, Jacob. Mr. McCraith, sir? Na figyelj. Something happened to Benedict. I'm sorry, Jacob, we must talk. Something has happened to Benedict. What? Where is he? What happened? Hát Come on now, Jacob. Az van, hogy éppen őt If eszed. something's happened to Ben, say so. Where is he? In your tummy. Azt kellene mondani. You need to remember. You killed Benedict. Várj, nem, azt akarja tőlünk a szellem, hogy ő ismerje be. Benedict is in pain. For his sake, you need to remember what happened. You need to remember what you did. Igen. But No. I would never. I couldn't hurt him. I love him. Jacob, look at me. It's safe to remember. Tehát ővele kell beismertetnünk. What happened on that cliff top? I was tired. So tired. Hunger was digging holes in me, burning in my throat. I could think of nothing else. Éhes volt We nagyon. don't give up. We don't give in. But I wanted to. I wanted it all to stop. You gave up on your friend, so you made it stop. Tehát őt abba az irányba kéne vinni, hogy ő emlékezzen és beismerje. Yet you gave up on Benedict, and then you turned on him. I failed him. I failed Benedict. I was so angry, so angry. He kept pushing me. We argued, and I couldn't think. When I saw him Azért az eső elég jól le van animálva a ruhájukon is, most ahogy nézem. The whispers said, it was him or me, him or me. I would have died. I should have died. For my sins, I deserve no better. I failed God. I failed my friend. I'm a monster. Na, I beismerte. deserve no mercy. No. You're just a sinner, begging for help. We both faced a choice, simple and awful.
to kill or to die. You struck first, and here we are. Do you forgive me? Kérlek, ne smárold le. Our fates are in the hands of others now. Yes. Banisher, do your job. Do your job. If you're to come back, if we're to use the ritual we spoke of, this is when it starts. Red, if we take one step along that path... Jacob is ready to die. The others won't be. Oh! We'll tell lies. We'll harvest the essence of the living. Hoppári! Nem csak beniseljük a szellemet, hanem Jacobot öljük meg, hogy a csajomnak a... Do we kill to be together again? Or do we part forever? We must decide now. Az kemény. Ha! You have reached the closure of a haunting case. As a banisher, you must decide. Blame the haunted inhabitant, ascend the ghost, or banish the ghost. Each choice will have consequences. Na, itt kezd izgalmassá válni a dolog. Specifically on the way Red and Antea evolve as a couple. Reminder, if Red wishes to bring Antea back to life, he must blame the largest number of living settlers. Hát egyértelmű, hogy akkor mindenkit megölünk a faszba. Nem? Vissza akarjuk hozni a csajomat? Na, náhogy vissza, ugye? You will sacrifice the settler with a blame ritual. This decision will contribute to Antea's resurrection, since a resurrection ritual will only work if the largest number of settlers are sacrificed. Hát nyilván az az egyik fajta befejezés. És mi akkor elindulunk ebbe az irányba. Az a rossz befejezés. Kinek mi a rossz? But your suffering must have an ending. You murdered your friend, the man you called your brother. You fed on him. Then you denied your part in his ending and bound his spirit to this realm. You can never right this wrong. But the truth and your death will ease his suffering. There can be no half measures here. Ez kemény. And if the righteous scarcely be saved, where shall the ungodly and the sinner appear? Komoly! Na ez nagyon jó. My friend, forgive me. És ez most, wow! És jön a nyom. I took the life of a man I loved and ate his flesh. This I deserve. Jó, azt most a szellemet is megoldjuk? Nem, azzal feloldottuk, hiszen az ember, akit ő hantolt, az eltűnt. You may feed on his essence. I think I need a moment. You can rest inside. Biztos, hogy lesznek figyelj, tehát, hogy azt mondta is, hogy ez még talán szerintem egy könnyedebb választás volt, hiszen ez az ember készen állt arra, hogy meghalljon, bevallotta, stb.
De ugye a csaj mondta, hogy ha elindulunk ezen az útvonalon, nem lesz minden választás ilyen könnyű, hiszen nem biztos, hogy mindenki ezen a spoton lesz, mint ahol Jákob volt. Oké. És most van újabb 2 pontom. Switch to ante right after a front dodge to trigger a melee attack that ignores resistant. Cost 15 spirit points. Damage dealt by all perfect switch attack is increased by 20%. Azt mondja, damage dealt by red is increased up to 15%, the higher the health point. Jó, az jó. A heavy attackot nem nagyon használok. Nem tudom, hogy mire lesz jó egyelőre. Viszont a banish után a heavy attackom erősebb. Ez majd lehet, hogy később jobb lesz. Ez meg valami perfect switch. Legyen az. Nem tudom, hogy azt hogy fogom használni még, de... Erre nem költ el pontot, ezt bármikor átválthatom. Csak unlockolni kell az oszlopot. Oké. Na ez így kifejezetten király, mert itt többféle dolgot ki lehet próbálni. Na, a banish után, így viszont akkor kipróbálom. A perfect switch az érdekel. A banish után a heavy attack, aminél beállítjuk azt, hogy a banish kevesebb pontba kerüljön, tehát sűrűbben tudjam használni. Ja, de akkor meg nincsen ez, mert pont ezt a 2-t akartam volna kirakni. Jó, mindegy, jó ez így. Oké. Na ez így kifejezetten különlegessé teszi ezt a dolgot. Aha, viszont várjál, nekem kellene egy hely, ahol lehet pihenni. No more maggots. Ben is gone for good. No more maggots, Ben gone. Aha, na figyeljetek, itt most ezt begyújtjuk, és akkor tudunk szintezni. Rest up. What? Most ez így rest? Rest. A csaj képességei. Bazd meg, az is ilyen pontba kerül! Parry restores spirit. Switch to ante right after you block an attack to trigger a punch attack. Igen, ezt én mondtam is nektek, hogy át kell váltani a csajra, a csajról a csávóra védekezni, de ha utána azonnal átváltasz, akkor csinál egy ilyen ütést. Elgondolom egy counter blow, igen. Barrier. Defeating an enemy with a heavy attack reduces the next damage taken. Oké. Charged heavy attacks damage is increased. Jó. És ezek is ilyen váltogatósak lesznek végig. The fourth heavy attack triggers a punch attack. Oké. Damage dealt by red is increased by 30% against full health enemies. Jó. Spirit stash. Defeating an enemy with a punch attack refills the banish gog. Oké. Defeating an enemy with a punch attack triggers an area of... Jó, oké, ez is jó. Each enemy hit by a punch attack increases the damage of punch attacks. Tehát a csajt erősítjük ezzel. Tehát itt vannak a piros, meg ugye a kék ágak. Banishing leap. Using leap while the banish gog is full increases the leap damage. Jó, hogy lehet olyat is. Na ez már döfi. Lehet pihenni, de nézzük az inventoryt. Azt a nyakláncot, azt upgrade-eljünk egyet rajta. Szuper.
Jó, hát ettől is kicsit erősebbek lettünk. És még van egy wristband, egy brosh és egy rifle slotunk. Ez volt az evolution, a fast travel, nem kell. Rest. Rest. Szevasz, az Korfed. Ez nagyon érdekes. Tök jó ez a mechanika. Pfuh. That man killed and ate his friend. When I was a soldier, I heard many stories of those besieged eating their own. Some were true. Famine is a ferocious master. Jacob was hungry. Just like you. Just like me. I never thought I'd blame anyone. I've not killed since I quit the army. I swore I'd never kill again. It's not too late to change our minds. Maybe we should reconsider. We made the right choice. Én kitartok emellett akkor. We made it together. No turning back. Then, so I may have my resurrection, we'll steal human essence. We'll kill people for our own ends. Living, breathing people. Így van. Will be banishers no longer. Oh, oath. Red is about to swear an oath to Antea, and together they will choose her fate. Már itt a játék elején. Choices you make when bringing closure impact your chances to fulfill the promise made to one other. Remember you remain free to make any choice you want when bringing closure, no matter the oath you have sworn, as long as you are ready to face the consequences. Tehát, most teszünk egy ígéretet, vagyis oath az, mindegy, ígéretet, és hogyha azt betartjuk, de nem muszáj, tehát a következőnél dönthetünk úgy, hogy amúgy nem öljük meg az embert, csak vállalnunk kell, csak vállalnunk kell a következményeket. Várjál, Ascend. Red swears he will help Antea's ghost peacefully leave this world once they retrieve her body from... No. Red swears he will help Antea come back to life once they retrieve her body from New Eden's meeting house. To keep this oath, Red will have to sacrifice as many settlers as possible. Okay. Nézzük meg, hogy mi történik. That's that settled. Thank you. I hope you've no regrets. Soon I'll reclaim my life. Akkor most az esküt telibe szarjátok? Nem. Pont az, hogy azt mondjuk, hogy visszahozzuk őt az életbe. Arra esküszünk meg. The highest of prices. We Banishers may call it blaming, but our hearts will know we're taking lives. How many? I don't know. Perhaps too many to ask of you. I want us back, Red. I want revenge on what killed me. I want to live. Most azt mondja ő is, hogy ezt akarja. With the whole of my heart. No price too high. Ez kemény. I will do it. By my oath, I swear it, my love. I'll see you back from the dead. Mondjuk az is kemény, hogy meg tudja fogni a csajt most. Vajon töfizni is tudnának? Mármint, hogy így érted? És kaptunk most szintet, vagy most nem? Hát mert most már nem azért. De most hát az... Csak meg kellene próbálniuk, nem? Hát ez mekkora felfedezés lenne? Return to the bridge.
Nem tudom, jó, várjál, jó fele indultam el? Tehát itt elindulunk, én nem tudom, hogy ezek a nyilak, ezek akkor most hova fognak vezetni, de mindegy. És az utódod az mi lesz? Na hát az meg a másik kérdés. Na de várjál, nem. Itt rossz irányba megyünk lefele, nem? Nem, hát ott van fönt ez a szar. Ja. Hát... nem jó. De erre pedig... Várj, tehát abból a lyukból nem lehet máshova. Ide kéne följutni, várj, ide bemegyek, akkor arra fele is ki tudnék menni vajon? Oh. I took the life of a man I loved and ate his flesh. This I deserve. Jacob's body's disappeared. Eaten by animals or by Ben Stoughton's maggots. Should have buried him. Let's get out of this shite hole. Na, szóval innen most... Ott megyünk föl, és akkor balra. Let's go back to the bridge. I feel stronger. Let's see if I was right about those spectral stains. I feel stronger. Aha. Ezzel, hogy a csaj most kapott plusz energit, lehet, hogy most már tud valamit csinálni a híddal, mert hogy ott volt az a gyökér is. Jó. That's it. I think I can jump the gap. Your bane rings will help. Can you find the place where the stains align? Várjál. Mi lenne, ha megnéznénk azt a gyökeret? Azzal nem tudsz valamit kezdeni most már? Creeping ivy. I always hated these sap-thirsty spectres. Nem, de ez ennek az Ivy-nak, ennek itt volt valami cucca. Ott az. Látjátok? Ó, de ott is volt valami. Ahhoz már szerintem a rifle kellene. Hogy tudjunk lőni. Mert akkor lehet, hogy a csávóval tudom ellőni, és utána a csajjal ezt kinyitni. Jó, oké. Igen, és most mi a faszt akarsz itt? Go back to the bridge. Majd mindjárt lejjebb megyünk. Na most bezzeg tudsz oda kötelet kötni, te nyomi! És akkor innen ugrunk? Dick, figyeld! Come with me. Az igen! Are you all right? Hú, ez nem esett jól neki, vagy ez fájt neki? Never better. Ez kivett az energiájából? Vagy mi a baja? És akkor így tudunk ilyen helyeken közlekedni. És ez most miért jó? Na most már lemegyek itt is. Hiperszökkelés, azaz. Shortcut?
shortcut lenne? Ha például ott van egy olyan, nézed, azt nem tudod azt megszerezni onnan? Nézd csak, C. No C. Nincs C. Ez szerint... Kicsit olyan nekem... Aha, tehát most be tudjuk már járni ezeket. Akkor lehet, hogy mégsem lesz annyira hatalmas a map. Bár de várjál, mert volt fast travel. Ugye? Most ha ezek nem nőnek vissza, akkor igazából itt én már jártam. Igen, mert itt is van egy kötél. Aha. Jó. De most vagy az van, tehát két lehetőség van. Vagy nem annyira nagy a map, és sűrűn fogunk visszajárkálni ezekre a helyekre. Vagy nagy a map, de mivel van fast travel, bizonyos képességek megszerzése után, mondjuk ha úgy gondolja az ember, hogy akarja felfedezni, akkor visszajön régi részekre. Hogy mondjuk megszerezzem, mit tudom én mit. Mikor csak 3000 méterre kell mennem, mi a fasz? Spectral stains are out of reach. I've nothing to work with here. So we find another way. Stupid country. When we get back to New Eden Town, you could make a complaint. És nézzétek csak, azt is el kellene tudni lőni ott. Azt a cuccot, hogy leessen a hulla. Aha. Jó, akkor most így körbe kell menni. De amúgy meg volt egy puska a csávónak a szobájában, azt miért nem hoztuk el? That jump was quite something. Ghosts are quite something. But I feel clumsy. I have no idea what I'm doing. You'll master it. You've mastered everything else. Hát igen, ezt is ki fogja tanulni. No way through here neither, far as I can see. Leap. Aha, most már tudunk leapelni Anteával. Standing by. Spectral activities. You have found a cluster of spectral activities. As a Banisher, it is your job to eliminate the threat. Eliminating the cluster grants permanent power bonuses. Aha. Spectral nest. I better command them to show themselves. Aha, de itt viszont... Hát itt viszont szerintem pont, hogy ez kell. Próbáljuk ki! Show your shape in flesh. És itt szerintem fight lesz. Do you see a way up? Oh. Ritual failed. Kipróbáljuk a másodikat. De az nem lesz jó szerintem. Ó, de! Get back up. Stay down. Pay attention. Quick switch.
Nem jó a... Hú, kurvára nem jó ez a a targetelés. Alpha Torment, mi a fasz? Az meg akarja szállni, de nem tudok átváltani. Nagyon rossz a target váltás. I'm right here. I can help. Mert mindjárt mondom, hogy miért. Aha, és fogy az energia, látom. Na, mindjárt megölöm. I can help. Ja, de ebben még ki kell ütnöm a szart is, bazd meg. Na, szóval az van, hogy milyen nehéz egyébként a fight. Amikor kijelölök valakit egyébként a targeteléssel, és utána mondjuk, mit tudom én, kicsit jobbra, kicsit balra van az enemy, úgy van, hogy ha ki van jelölve valaki, akkor a görgővel váltasz a targetek között. De csak azt a targetre, arra a targetre tud átváltani, akire oda is fordulok. Tehát, hogyha én így püfölök valakit, és jobbra van egy enemy, de benn vagyok a kombóba, akkor lehet, tehát nem váltott át. Azt csak meg kell szokni valószínűleg. Vagy nem kell rányomni a tabra, igen. Mármint, hogy a tab targetre. Jó, hát igazából akkor ez most így sikerült, nem? Néha heavy attackoltam, azt mutatta más színnel szerintem. There are stains. If they line up, perhaps we can jump. I'm sure you can. Just try to be gentle this time. Majd azt a szöget kell megtalálnom. Igen, valószínűleg egyébként az csak akkor meg nagyon sűrűn tud mellé ütni, úgyhogy egyik sem annyira jó megoldás. Meg kell szokni igazából a fightot, tehát ebből a szempontból egy egyedi fightja van. Na, most például ide le tudnék ülni? Az előbb, mint hogyha beadta volna, nem? Csak most nem mutatja? Nem mutatja, jó. Here. That's high. Trust me. Yes. Na, egyre ügyesebb ebbe a Remind me to csajszi. close my eyes next time. Abandoned Journal, ezt is összeszedjük későbbre. Na, azzal most mi van? Kötél, nem kötél. Ezt nem tudjuk felvenni. Még egyről azt sem tudjuk, hogy az micsoda. Én mitől függ, hogy tudok-e? Tudok menteni, jó. Na jó, amúgy szerintem
Szerintem ezt folytathatjuk innen, srácok, jó? Rányomok itt egyet, és akkor innen folyt köv.